Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket a Budapest Smart Fest és a Ma Alternatív közös podcastjében, amit a Samsung támogat. Vendégem Geszti Péter. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást. Nagyon szívesen, ez a Ma Alternatív, ez rögtön olyan, hogy biztos rám kenik, pedig ezt nem én találtam ki. Nem, ezt az Emil találta ki, aki ott áll a kamera mögött. Igen, tehát ez egy igen izgalmas név, egy kis szójáték valójában, igen. Egyébként téged nem kell bemutatni a magyar közönség számára, de mégis én készültem, szóval azt Nyugodtan, mert én rámondani, sem tudom, hogy mivel foglalkoztam az elmúlt 50-60 évben. igen, jó, akkor elmondom, hogy a Wikipédia mit mond. Ajaj. Emerton díjas magyar rapper, dalszövegíró, reklámszakember, producer, szinkronszínész, műsorvezető és motivációs előadó. Ez van rólad a Wikipédián. A reklámszakember az már nem igaz, mert nem foglalkozom vele 2,5 éve. Talán még jóval korábban kellett volna abba hagynom ezt az egészet, mert most már inkább valóban a zenei produceri, a produceri, filmproduceri, a koncertproduceri, illetve a dalszövegírói és alkotói, valamint előadói énem az, ami engem igazán boldogá tesz, és ami kiteljesítette az életemet az elmúlt 3 évben. De úgy általában a régi bűneimre azért ezek úgy ráhúzhatók mindezek a kategóriák. Nem, tehát akkor végül is az egy ilyen zanzásított összefoglalása a Geszti Péter Ségnek. Ja. ségnek. Igen, persze. De ha igazából kíváncsi vagy, hogy mivel foglalkozom, akkor tulajdonképpen azzal, hogy hatást gyakoroljuk az emberekre. Nem hatásvadászként, tehát nem olcsó eszközökkel, aljas módon élni vissza a kommunikációs lehetőségekkel, hanem ha egy dalszöveget megír az ember, vagy ha egy nagy fesztivált létrehoz az ember, mint hogy ez a fesztivál is ilyen. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy sokféleképpen lehet egymásra pozitív értelemben jó hatást gyakorolni. Én mindig ezt keresem. Hol a művészet eszközeivel, legyen az egy dalszövegírás, egy jó megírt text, valami, vagy pedig valami másfajta játékot játszik az ember, mit tudom, egy nemzeti vágtát hoz létre, vagy hogyha egy műzikát rak össze. Tehát magyarul én azt gondolom, hogy engem ez nagyon érdekelt egész életemben, mindig is ezzel foglalkoztam, csak különböző alfajaival. És az AI is egy olyan eszköz a kezedben, amivel hatást tudsz gyakorolni szerinted? Igen, bár hozzáteszem, hogy nem személyesen kezelem az AI-t, sem az audio értelemben, sem pedig a vizuális értelemben. Szövegírási értelemben meg egyáltalán nem használok AI-t. Azért nem használok, mert hála Istennek már nem kell olyan szövegeket írnom, amihez az AI kell. Illetve azt gondolom alkotók, vagy a dalszövegíróként, hogy fel lehet fogni az AI-t, mint egyfajta ellenség, ha úgy tetszik, hogy majd jobb szöveget fog írni, vagy gesztibb lesz, mint a geszti szövegek. Közben engem ez olyan nagyon nem érdekel, mert azt gondolom, hogy van még pár évem arra, hogy ezt hát ilyen individuumként még egy ideig jobban csinálja, mint az AI. Noha nagyon ijesztőnek tűnő, vagy ijesztőként felfogható dolgok is jönnek velem szembe. És az a helyzet, hogy az AI-ról azt gondolom, hogy ez pontosan olyan, mint bármelyik nagy találmány az ember életében. Legyen az a tűz, legyen az a puskapor, legyen az aztán az elektromosság, a televíziózás, a mobiltelefonja, vagy most Autó. igen, az autó, a mobilitás eszköze. Szóval mindent lehet jóra és mindent lehet rosszra is használni, és az emberi társadalom nyilván csak kullog, mint szerkezet, azután a technológiai fejlődés után, amit mi magunk állítunk elő. Ugye ennek a technikai fejlődésnek egyetlen egy tulajdonképpen fenyegető jellege van, hogy egyre gyorsabb, tehát egyre nagyobb tempóban kínál, egyre durvább alkalmazkodás a társadalom különböző rétegeitől, generációktól és egyebektől, illetve például ez az őrületes technológiai forradalom, ami zajlik tulajdonképpen, most nem is tudom, mióta, de mondjuk az elmúlt 20-30 évben biztosan. Ugye ez hozta létre azt a furcsa helyzetet, hogy lettek olyan generációk, vagy nem is lettek, hanem születtek olyan generációk, amelyek jobban értenek már bizonyos technológiához, mint az elődeik. Ilyen még nem volt az emberiség történetében. Ez nyilván zavarba ejtő volt akár a pedagógusok számára, amikor a gyerekek jobban kezdtek el kütyüt használni, mint maguk a pedagógusok, és így tovább, és így tovább. Az AI-ról azt gondolom, hogy egyrészt csodálatos dolgokra képes, nyilván az orvoslástól kezdve a genetikán keresztül az űrkutatásig mindenben fantasztikus lesz, és lehetővé tenne valami nagyon érdekes dolgot, és bocs, hogy ilyen mélyre megyek rögtön az elején, de sokat gondolkodtam ezen, hogy én nagyon hiszek abban, hogy a legjobb társadalmi berendezkedés, amit az emberiség föltalált, az a demokrácia. Ezzel is van nagyon sok probléma. Például az athéni demokrácia az úgy volt a demokrácia, hogy a rabszolgák tartották el, mert valakinek dolgozni is kellett sokat. De az AI és a modern technológia lehetővé teheti azt, hogy legyen, ami dolgozzon, az emberek ideje felszabadulhat, sokkal jobban kiteljesedhet, kevésbé kell, hogy az állandó munkáról szóljon, amivel a létfenntartásukat biztosítják. És ezért akár lehetne olyan következménye is, hogy
újra a demokrácia jöjjön világszerte divatba, miközben most éppen ennek az ellenkezője folyik. Tehát én az AI-ra lehetőségként tekintek inkább, és nem fenyegetésként. Egyébként ez általában is jellemző az én idealistának is nevezhető pozitív szemléletemre, és bízom benne, hogy jóval több hasznot hajt majd az emberiség számára, mint amennyi kárt okozhat, bár az ember belenéz egy-egy social media felületbe, és így nézegeti, miket írnak egymásnak az emberek ezen az új szint, mert a social media is egy teljesen új társadalmi jelenség, noha nektek már nem a ti generációtoknak, de a korábbiaknak igen, és történelmi léptékkel véve még csak tegnap született meg. Szóval, hogy a social media is felforgatta az emberi társadalmakat alapvetően, nagyon megváltoztatta, nagyon ijesztővé tette az, hogy tömegeket lehet most már mindenféle konteókkal és aljas politikai üzenetekkel meghűíteni. Viszont közben mégis lehetőséget ad egy csomó más dologra, és az AI-tól is ezt várom, és erre gondolok, hogy meg kell küzdenünk, mint társadalom egy csomó olyan jelenségével, amit most még föl se fogunk, mert azt se tudjuk, hogy hova fog vezetni, és nem arra gondolok, hogy majd jön a Terminátor, és akkor kinyír minket, hanem ki tudja, hogy mi mindenben fog változást okozni. Pont tegnap olvastam, hogy Bill Gates azt mondta, hogy szerintem minden foglalkozási ágat meg fog szüntetni, kivéve 3 területet, és azt hiszem ebben volt a géntechnológia, a energetika, és volt még valami, mert most nem emlékszem. De valahogy úgy vagyok vele, hogy ha valaki hoz nekem egy AI-os geszti szöveget, akkor vagy röhögni fogok, vagy szívni a fogamat. Még ilyen nem történt. De abban nagyon hiszek, hogy most pár évig, vagy akár évtizedig minden AI-osodni fog, minden. Vizuális értelemben, audio értelemben, most maradjunk a popzenénél, vagy akár a filmgyártásnál, mert az állatira meg fog változni ettől. Viszont azt is gondolom, hogy egyre inkább fel fog értékelődni minden, ami emberi. Minden, ami egy tehetséges emberből fakad. Abból a random, kiszámíthatatlan érdekességből, ahogy egy emberi agy, a biológiai, hogy mondjam, csak kötegek mozognak, és ahogy a kiszámíthatatlansága újabb érdekes és olyan dolgokat tud termelni, vagy előállítani, vagy megszülni, ami a hitelességét pont az emberi mi voltából nyeri. Szerintem az AI-re most sokan úgy tekintenek, mint egy mindenre alkalmas eszköz. Tudod, van ez a nagyon szellemes mondás, hogy ha van egy kalapácsod, minden szögnek nézel. Tehát most egy ideig minden erről fog szólni, minden. De közben azt is gondolom, mert hogy látom, hogy mondjuk művészek, az én közelemben is van ilyen nagyszerű ember, hogy használja az AI-t, ezért az a meggyőződésem, hogy egyelőre még, amíg nem önmagát generálja újra és újra az AI, amikor már nem is kell tulajdonképpen őt embernek promptolnia, addig igenis az egyes emberen fog múlni, hogy egy AI mire képes. Mert az AI egy eszköz, fantasztikus, félelmetes eszköz. Ilyenkor mindig azon gondolkodom, hogy ha Picasso élne ma, vagy Leonardo da Vinci, akkor mire használná vajon ezeket az AI programokat a saját művészetében. Hát én szerintem arra, amire igazán való többek között, hogy az ember életet szebbé és boldogabbá tegye. Én szerintem most jön az, hogy belépünk a posztszürrealizmusba. Tehát, hogy gyakorlatilag, amit a szürrealista festők feltaláltak, vagy az alkotók feltaláltak, az most fog igazán megvalósulni. Tehát, hogy lettek alternatív valóságok az elmúlt évtizedekben is, amiket leginkább sajnos a politika állít elő a hazug híreivel. Lettek alternatív valóságok a filmbiznisz által, amikor olyan science fiction movie-kat tudunk most már készíteni, ugye korábban a komputeranimált grafikákkal, amelyek segítségével ki tudtunk lépni a valóság kereteiből. Az AI mindezt fénysebességre gyorsítja, és gyakorlatilag olyan párhuzamos valóságok jönnek majd létre, amelyeket már nem csak az erre szakosodott, hosszú évtizedeken át képzett művészek vagy alkotók tudják majd használni, hanem bárki, tulajdonképpen aki leül a komputeréhez, és rászán 3 hetet, az alapszinten már fogja tudni azt, hogy olyan valóságokat hozzon létre, amelyek lehetnek nagyon szépek, nagyon vonzóak, lehetnek nagyon ijesztőek, és nagyon hazugok. És lehetnek emberellenes céljai is. És ezért nem tudjuk még, hogy ez hová fog menni, de nekem egyelőre csak nagyon jó tapasztalataim voltak vele. És ha már ilyen tapasztalatokat mondod, elárulod, hogy milyen munkákban dolgoztál együtt, vagy hát Igen. foglalkoztattad az AI-t, Kolbák? Én 1-2 évvel ezelőtt megismertem Sauder Dávid AI artistot, aki egy csodálatos pasi, és elképesztően szép világokat alkot, sok humorral, óriási invencióval, csodálatos alternatív valóságokat tud létrehozni, amelyekben jó lubickolni. És én nagyon jóba lettünk, egy baráti viszonyba kerültünk, amit annak is köszönhetünk, hogy az arckiállítás
2 évvel ezelőtti kreatívját már ő hozta létre, ez egy kép volt. Megkértem őt, hogy társuljon hozzám a most januárban lefutott Geszti 60 koncertem, hát hogy mondjam, csak vizuális terének a létrehozásában. És meg kell mondjam neked, hogy maga a koncert önmagában kevésbé érdekelt, mert az, hogy az ember eljátsza a régi nagy slágerét, arra amúgy is van lehetőségem. És ha már ilyen jubileum van, jó, akkor ez legyen egy nagyobb szabású dolog, de hogy ez ne legyen egy gigászira növesztett átlagos koncert, ezért azt gondoltam, hogy az AI-jal létrehozott világ, vizuális világ, az egyrészt sokat fog hozzáadni a nézők számára, másrészt, és bocsánat, hogy ezt mondom, de ez legalább olyan fontos, az én számomra ad egy inspirációs forrást, amitől érdekes lehet nekem magamnak is a régi dalaimat eljátszani. Szerintem ez tök fontos, mert a előadó megújulni akar, nem? Mindig, Hát én legalábbis igen. mindenképpen, mert tehát régi ilyen fordulat volt, de szerintem elég pontosan leírja ezt a fajta gondolkodást, hogy nem lehet a múlt hintaszégében ringatózni állandóan, hanem állandóan újra és újra ki kell onnan pattanni, még akkor is, ha régi tartalmakat hozol elő. Meg kell próbálni őket új köntösbe rakni, új módon fölöltöztetni, ez visszahat rád is, és azokra, akik eljönnek. Így például ez a koncert, hát nem egy ilyen nyugdíjas otthon kedves tépelődésébe torkolott, hanem valahogy egy mai sót lehetett úgy létrehozni, hogy a visszajelzésekből is azt látom, hogy elképesztő élményt okozott mindenkinek, ugyanis a Dáviddal meghozott döntéseink eredményeképpen egy óriási félkör alakú LED-fal lett a színpad mögé fölhúzva, és ezen egy valóban immerzivitásra törekvő, csodálatos, állandóan megújuló és ezerféle térbe berángató AI alapokra helyezett vizuális content jelent meg, amit ráadásul úgy terveztünk meg, hogy a nagyszerű Lakatos András nevű rendezővel, akivel én az Adom a Napom című műsoromban dolgozom, ezekbe az AI hátterekbe lettek az élő képek belevágva. Vagyis nem ez az 1.0-ás sztori lett, hogy két oldalt művést lehet látni nagyban, középen meg mozog valami színes cucc, hanem hogy az egészet egy nagyon immerzív, nagyon látványos és nagyon jól követhető, a távolülők számára is jól követhető erőtéré, hogy alakítottuk, és ettől láttam, hogy az emberek egyszer sikítozva, mármint az örömtől és a meglepetéstől sikítozva, nem pedig elszaladva élték meg a koncertet, és rám is óriási hatással volt. És azért merek így beszélni erről, mert tapasztaltam azt, hogy micsoda óriási művészeti eszköz tud lenni egyébként maga az AI, és azért is lett meg az élményem, hogy igenis attól függ, attól az embertől, attól az artisttól, aki foglalkozik vele, hogy mi jön ki az AI-ból, mert közben egy másik projekt kapcsán egy másik AI artisttal is találkoztunk, akit egy másik országban kerestünk meg egy valamilyen jövőbeli projekt kapcsán, és teljesen más világ született meg, mint a Dávid képeiben. Az a világ például nekem nem is volt szívemhez közeli. Tehát ebből gondolom, hogy ez majdnem az, ilyen értelemben, most bocsánat az egyszerű példáért, de nem mindegy, hogy kiáll oda egy üres vászonhoz festeni. Hát meg szerintem ez a kulturális relativizmus, tehát hogy az, hogy ha valaki más háttérből jön, és az fog meg egy olyan koncepciót, ami neked egyébként egy magyar világból jön, akkor lehet, hogy sokkal inkább tud kapcsolódni egy magyar művésznek. Igen, bár itt nem erről volt szó, hanem én mindig nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy én nagyon szeretem a multikulti dolgokat. Ez ma a szitokszónak számít a politikai térben, de közben meg azt gondolom, hogy mindenki, aki megújulásra vágyik, aki akár nemzetközi térben képzeli el a saját alkotói tevékenységét, vagy egyszerűen csak kíváncsi a világra, az soha nem zárhatja be magát ennek az országnak a határai közé. És azt is gondolom, hogy az, amit ott láttam a másik AI artist műveiben, az nem azért nem tetszett, mert más kulturális alapokra épült, hanem mert más esztétikára épült, és annak nem magyar tartalmi vagy nemzeti értelemben volt köze ahhoz, hogy most tetszik vagy nem tetszik, hanem nekem az a fajta stílus önmagában nem jött be. Akkor még egy záró kérdést tennék fel, hogy jelenleg foglalkoztatsz-e AI-t, vagy dolgozol egy olyan csapattal, akik dolgoznak vele, és ha igen, akkor mi ez a projekt? Készülök egy új album elkészítésére, aminek a videoklipjeit már gyakorlatilag mindegyiket AI-jal szeretném létrehozni, ezért Dáviddal, akivel együtt dolgoztam korábban, meg is beszéltem azt, hogy ezt egy jó, hosszú, másfél éves projektként kezeljük, és ez a fajta inspiráció, ami az ő irányából jön, ez engem is nagyon megdob, amikor a dalokat hozzuk létre, és biztos vagyok benne, hogy például a közös nagy koncertemet Dés Lászlóval, ami majd december 29-én lesz,
azt is ez az AI-os háttér fogja majd szépen kiszolgálni, és egy nagyon elegáns és ízléses világot szeretnénk létrehozni. Olyan izgalmasan hangzik, sok sikert kívánok ezekhez a Köszönöm projektekhez. szépen, meghívtál. Köszönöm, hogy itt voltál. Nektek pedig köszönjük, hogy itt voltatok velünk és hallgatatok bennünket. Ha tetszett, akkor kövessetek minket. Sziasztok!